Sziasztok emberek, én Pro PvP Chris 120 vagyok, és ez itt egy IP Zero, amin én vagyok egyedül király, amit azt hiszem 3 napja vettem. Most lehívtam magamnak kritiket, Endernek csesztem ilyen, tele vagyok olyan cuccokkal, és itt a mellett is ki. Így. És akkor megyünk is ki. Jaj, mit csináltam? Nem baj, úgyse vesz kell a cuccunk. Így. Ups, sikerült. És most ebben a videóban meg fogom mutatni a 300 volt is jó. Van. És láthatni, hogy a gyerekek tudnak, de ez se baj. Johnnyval én teambe vagyok. Ezzel a tagocskával még nem. De mi van, Johnny? Team van. Johnny teljesen van, vagy Joni, nem tudom, szoktad ejteni, de tök mindegy. Azt se tudtam, hogy teambe van velem, mit akarsz. Na, így van, elmegyek a 300 volt is jó péért. Kifogytam. Tényleg nem nagyon örülök. Nem fogytam ki. Na látjátok? Ezek a királyok. Na jó, megint majdnem kiestem. Most úgy lagolok, hogy vidizek, de mindegy. Jó, ez egy jó 20. Na jó. De jó, megvan a 3. Vagyis ha Joni nem sül neki. Aha, ott 2v1 lesz mi? De jó, hogy azok 3-an együtt vannak. Ki nyen az? Ups.
Az lerepült, az egyik lerepült. De jó. Imádlak titeket. Ups, megöltem. Pedig Johnnyt akartam. Most jön a gyerek hátba mi. Jó van. Aha, ilyen Johnny. Jó, le is ugrott, mit vártunk tőle? Felőlem jöhet? Lelövöm. Most meg jönnek a gombáról, fúróról, és jönnek is innen. Felőlem jöhetnek rám 2v1-be, egyiket lelököm. Ajaj. Jaj, ne, kifagytam. Egy. Kettő. Három. Bújjatok el a pucik, oké? Jó, meg fogsz halni. Most megy. Jó, most szerintem átmegyek 1v1-be. Csak nehogy... De mondd, hogy most fog... Nem mondd, hogy visszafutott. Na, ez már elég izgalmasabb videó. Csiláló. Nem. Novcsicskodj. Hát, írtam. Amikor én szoktam, akkor nem nagyon szoktam beszélni, az a gond. Max olyankor, amikor nem írok, akkor sokat... kidobtak egy jópét. Köszi, én lootoltam fel. Jó, ez Milán, azt hittem. Elcsesztem giantokkal, vagyis nem giantokkal vannak, gianttel is teli, OP-m is teli van. Na mindegy, szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett, dobj egy lájkot, én ProPvP Kriszászos voltam. És ha meg lesz a 100 like, akkor jön a kövi rész. És iratkozz fel, sziasztok!